Üdv mindenkinek, sziasztok! Ahogy a múlt héten már spoilereztem, igen, itt van velünk a legújabb kategória. Van is spoiler. Ez hülye. Itt van velünk ez a legújabb. Ez a kettő műsor, nincs valaki a nézők között, aki jó vezet, és normális, és nem olyan, de legalább úgy, mint mi. De legalább úgy, mint ők. Igen. Szóval, hogy a rallizás legújabb kategóriája a Rally 3, abból is a jelenleg egyetlen elérhető autó, ugye a Ford, itt van velünk, hát egy ilyen rendőrautó formában, majd itt lesz velünk a műsor második felében a tulajdonosa, illetve a pilótája, Hoffer Zsolti, és egy Suzukival fogunk kezdeni, ami hát nagyon kedves történet alakult itt ki kamerán kívül, már többen rá akartak alkudni, és egy nagyon jó kis, régi, jó kis Suzuki, egy jó GTI. Mi a számérték, mert emlékszem, hogy mondtad a tulajdonosnak, hogy 101, és picit ilyen felháborodva között, hogy mű, 103, megszurkállak. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Szurkálak nem volt, igen. Igen, ezt én tettem hozzá, igen. Így. Nagyon barátságosan. Nagyon barátságosan közölt azt a két lóerőt. Így van. Igen. Alapvetően én úgy tudtam, hogy 101 lovas, de tévedhetek, tehát hogy ezek szerint 103. Ugye ez a Swift GTI, tehát annó ez egy nagyon nagy sláger volt, meg ugye nagyon sokáig egy nagyon jó versenyautó alap, hiszen iszonyatosan könnyű, mellette egy 1.3-as szívó motor, ami meg forog a végtelenségig. Ja, nem csak, hogy lehet pörgetni tényleg, tehát egy elég megbízható technika, és mivel nagyon könnyű volt, nem kellett rá őrült nagy fék, nem kellett semmilyen komoly dolog bele. Egyébként a Tula is ilyennel versenyzett rallycrossba, és még most is nagyon sokan mennek ilyennel. Hát a japán importos, és minden széria, de ennek szerintem a hátsó magasság az ütetve van. Lehet, hogy ebbe mint kiderült, utólag beszerelt hifi. Azt mondta, tele van a zenével a hátulja. Majd ez zene elő is, mi? Csabi, sok-sok Suzukival mentünk már, Swift-tel is, bőven, GTI-tel is. Minden emlékszik egyesével. Várjál a kékre. Egyre sem emlékszel, én tudom jól, de hogy egyébként azért ez nem igaz, például a hibrid rallycrossra emlékszem. Tényleg? Én meg a Vitarára. A Vitarára is például. Hát csomóra. Annyira szeretnék egy 1.4-es turbo S-crossszal menni. Ez az is. Szóval, hogy nagyon-nagyon sok, egyébként ez a 17. Suzuki, és ebből azért a Swift felirat az viszonylag gyakran látszik itt a kijelzőmön. Hogy mit vársz ettől az autótól? Egyáltalán volt-e valaha közöd ehhez a technikához? Majdnem. Majdnem vettetek ilyet? Majdnem vettünk ilyet, csak nem GTI-t, hanem amikor ugye annó a nyugati autók megjelentek, szerintem a nézők nagy része nem emlékszik rá, akkor majdnem az első nyugati autónk egy Swift lett, egy ilyen jó kis szedán, de aztán végül egy Honda Civic lett, aminek én akkor nagyon örültem, és nyilvánvalóan az egy tök jó autó volt, imádtuk, de tudom, hogy akkor tájt egy ilyen 1.3 GTI aranyat ért, tehát hogy ez nagyon ritka volt, a mai napig nagyon ritka, és már a sima 1.3-as 68 lóerős is egy sportos, mentünk olyannal is, valami futárautóval. Igen. Nem a legerősebb az eredménye azért. Hát nem a legerősebb, de meg volt neki a futás teljesítménye is, igen. Az is egy ilyen dinamikus autó, mert semmi súlya, ahhoz képest ugye a másfélszer annyi lóerő, úgyhogy biztos jó pofa lesz. Játszátok le, és akkor nézzük, addig megmondom, hogy a futár egyébként 56-728 volt, tehát azt azért bízunk benne, hogy jócskán alulguljátok. János, melegítsd azért meg mindenféleképpen, és nagyon várunk vissza. Aztán. Jó. Szét ne szaladjon a ménes. Drága játék. Ja igen, meg rá van rá vevő. Ilyen menő ülés van benne. Hát ebben racsingülés volt már akkor. Igen. Nagyon menő. Na. Egyébként ugye annó voltak ezek a klasszikus fiataloknak ilyen gyorskoporsók, ez a CRX és társai, hát ez is egy komoly jelölt volt arra a címre, mert egyébként úgy könnyű, hogy azért anyag az nem sok. Anyag az nem sok, tehát tudod, azért itt fúrót nem kell használni, ha valamit rögzíteni akarsz, mert neki dőlsz és beszakad. Hát azért könnyű ez az autó, mert viszont jól meg van töltve, mert olyan szépen lehelte ki a füstöt magából, és nem színeset, hanem tudod, olyan feketét, amikor... Feketéset?
Jó az égés. Szereti az anyagot? Meg a fordulat. Ahogy az üvegtévésben mondták. Sanyi, megmondtam neked, hogy ez csak egy fordulat. Jön ez. Nem jön ez rosszul. Nem. Igen. A váltási idő hosszú, de egyébként a visszaállítás az nem volt életveszélyesen rossz, tehát hogy a fokozatok közti összehangolás az egész. És úgy szépen igen. Teszi a dolgát. És megint olyan nekem, mint a Fiesta ST, hogy hiába nincsen sper, de hogy ez a lóerő, ez nem forgatja a nyomalatot a teleget, és egész jó kimegy a kanyarból. Kicsit nyilván jobban dülöngél, tehát láthatóan azért puhább mondjuk, hogyha éppen ahhoz akarnám hasonlítani. De szerintem az olyan fényévekre nem lesz tőle. Nem. Meg hát azért majdnem biztos vagyok benne, hogy például a Pumát azt azért lehet, hogy megkaptossa. Hát a Pumát azért szerintem kényelmesen. Azt mondod? Első kör ideje 56,783. Fú, de más filmet néztünk. 46,976. Egy nagyon másik műsort néztünk. Lehet, hogy ez ebéd sok volt, vagy várjál? A futár. És amire azt mondtátok, hogy ajajaj. Amire azt mondtátok, hogy nem túl acélos. Igen. Ja, most ahhoz hasonlít minden. Ahhoz 55 000-del lassabb. Most ahhoz hasonlítunk. Ja, igen. Na, amire rányomsz. Várjál, visszatérünk a alapra. Jó. És pont a futár mögött van összetetve is, és édesanyám Ford Ka-jánál gyorsabb egy tizeddel. Hűha. Meg van egy csövezet, az ugyanilyen kaszni volt, Az a junior rallycross, az 1 liter. Akkor lenne még itt feladat. Itt. János, Ez nem volt egy acélos. meséljen, mert az idő az még nem acélos, tehát azon még azért lenne mit faragni, mert a futárnál is 600-addal lassabb, de anyám Ka-jánál gyorsabb egy tizeddel, meg az 1 literes csövezet Swiftnél, ami a kis gyerekeknek a junior kupás autó volt, annál is csak 3 tizeddel tud jobbat. Igazából 3-as nem tudtam vele vágni, mert hátul, mind a kétszer. De megakadtál vele, vagy? Nem ment be a fokozat, valószínűleg rossz helyre dugón. Aha. Igen, az a furcsa, itt meg simán, tehát hogy itt valószínűleg pedig egyébként a Csabival, amikor meghallottuk az időt, így összenéztünk, és el is hangzott, hogy mi nagyon másik filmet néztünk meg kinézetre, meg nem volt rossz. Hát nincs rajta túl sok tapadás, tehát ez a gumi azért nem az a, mostanában inkább a gyengébbek közé mondanám. Tehát, hogy nem az van, hogy őrült módjára tapad be, hanem úgy szépen befordul, és semmi extra. Nagyon hiányzik belőle egy sper, tehát hogy erős. Forgatja a kereket? Mert azt néztük a kigyorsításon, hogy egyébként... Hát mert így adom a gázt, ilyen épp, hogy csak. Tehát, ha rányomsz, akkor csak forog el alatt a kerék. Tehát, hogy Csabi, gurítsad megfele. Nincs benne kormányszervó, úgyhogy olyan combos. Legalább nem fázunk annyira. Ja. Könnyű kiigazodni a kezelőszerveken. Igen. Nem kell a bonyolult menürendszerbe keresgélni. Szerintem a keréknyomás egy acélos. Igen? Elő-hátul. Meg valahogy egyébként az hiányzott belőle az érzés, hogy felül nagyon megindult, tehát az úgy nem volt meg. Úgy lehet forgatni, de lehet, túl sok vétek autót vezettem mostanában. És várod azt, hogy még ott jöjjön valami nyomás. Még. Nagyon szépen végigforog, csak nincs az a plusz benne. Nagyon kíváncsi vagyok. Mondom, valami nem jött a váltás. Mert nyilván azért, hogyha nem tud a harmadikat váltani, akkor ez bőven van benne.
jó forog. Jó forog, mondom. És az mind a sper? Aha. Hiányom? Nagyon nagyokat dől is szerintem. Néma döbbencsen nézzük. Igen. Hasít. Teszi a dolgát szépen. Hát ez most is, ahogy leért. Igen, most hallottam. Na halljuk. Nem biztos sokat kaptam. Azt 6 mondod? választ. Na nem vagyok benne annyira biztos. Első kör ideje 55,934, összidő 1 perc 45,416. 59. Hát igen, egy 8 tizedet kaptál, a futárnál így azért, így azzal a 8 tizeddel jobb is, mert ugye a futárral nagyon közel voltak egymáshoz, de más Swiftet nem tud megfogni. Hát de nézd meg, Dacia Logan 1.2, meg Captur 1.0. Szerintem nem jó rajta a gumi, vagy... Nekem a kanyartempók úgy nem tetszettek. De mosolyogva száll ki. Ez egy jó hír. Igen. Sokat javultunk. Tényleg? 8 tizedet, tehát 55.9 lett az 56 hétből. Apolytanyait beleadtam. De még mindig csak ilyen Logan 1.2, meg Captur 1.0, Duster 1.2 TCS szinten vagyunk, és a Suzukin belül ugye pont az ellenfelét, a futárt tudtuk megverni, az viszont 8 tizeddel, mert ugye azzal előbegába voltunk. Jani látta a menetedben, hogy jobb lesz, én csak ugyanazt láttam, mint amit ő ment. Hát olyan szempontból, hát Tudtál, jó? szó, hát sokáig nem, felraktam 3-as, most már mindegy, vissza 2. De itt tényleg, itt valamiért veszi. Ott meg nem. Ott nem. Aztán figyeltem rá, hogy már egyenesbe, de már rég egyenesbe vagyok, már az egyenes közepén, és akkor finom a 3-as, de nem. Most is a második körbe kb. A harmadikra sikerült. De egyébként majdnem elég a 2-es mindenhol, mert forog. Egyébként tényleg tapadás szinte semmi. Aha. Úgyhogy valahogy végig kell cibálni a kanyarokon. Gumiba veszít sokat. Hát az... És a súlya, mozgása? Nagyon érdekes, nem érzem annyira könnyűnek, olyan kicsit olyan nehézkes Azért az már egész. a kormány nehéz. Lehet, de olyan nehézkesen mozog. Szerintem ebben is az, hogy nagyon nincs előtapadás, tehát nem húzza bele az elejét. Sehova nem húzza bele, Igen. tehát szó. Nem, jobb élményre számítottam, hogy őszinte legyek. Na majd most megkapod. Na majd most mindjárt ti kaptok egy kis reklámot, ők meg kapnak mindjárt élményt a Rally 3-assal. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És itt van velünk Hoffer Zsolti, akit hát azért már szerintem ezen a csatornán nem kell bemutatni, azt a somolygát. Csinált ő már velünk sajnos elég sok mindent, még a régi csatornán ittunk is együtt, illetve főleg én. De Zsolti hozott már ide versenyautót is, meg egyébként már teszteltük a Rally 3-asát, János már ült benne, murván, ez sokat nem fog itt segíteni. Igen, ez nem segít. De itt van végre a Rally 3-as, ami egy új kategória. Zsolti, egy éve használod ezt az autót. Mi a tapasztalat, és egy kicsit mutasd be a nézőknek, hogy pontosan mit is kell róla tudni, hiszen tényleg ez a rallizásban egy vadonatúj szint.
Szerbusztok, köszöntöm a nézőket. Minket nem köszönjük. Mondom, szerbusztok, így kezdtem, ne viccelj már. Jó van, na. Jó, komolykodjunk. A Ford Fiesta Rally 3 tulajdonképpen március 1 óta létező kategóriának az első példánya. Ez azt jelenti, hogy 1.5-ös 3 hengeres, egy 30-as turboszűkítővel működő kis autóról beszélünk, ami összkerékhajtású, ugyanakkor még a Rally 2-eseknél, az R5-ösöknél ugye széles futóművel működünk, itt ugye a karosszériában fut maga a futómű, nincs kiszélesítve a jármű, és összkerékhajtással egy 50-50%-os hajtást eredményez. 215 lóerő az autó, azt, hogy izmosnak lehet mondani, de erősnek nem. 400 Nm és 1210 kg az önsúlya, ez azt jelenti, hogy 2 pótkerékkel velünk együtt ilyen 1400 kg-val futunk, tehát nem mi vagyunk a legkönnyebbek, és nem is mi vagyunk talán a legerősebbek, viszont nagyon nagy élmény az autós, nagyon jó vele menni. Amikor itt volt a Peugeot Rally 4 pár héttel ezelőtt, akkor nyilván szóba került az, hogy a nemzetközi szinteken... De azóta volt egy ebéd, ne dumálj vele. Azt tudják a nézők. Egy ebéddel ezelőtt, mikor itt volt. 2 tányira lettem, jó? Láttam. Szóval, hogy akkor arról beszélgettünk, hogy a nemzetközi szinten, meg nyilván Magyarországon is, azért a jókezű Rally 4-es pilóták meg tudják fogni a Rally 3-at. Ezt nyilván az FIA hibájának tudjuk be, hogy ők állították meg rosszul a kategóriákat, de mégis milyen menni vele, és hogy aszfalton vagy murván szeretted jobban használni? Igazi lendületautó, érezni a tömegét az autónak kezelés közben. Az aszfalton azt kell, hogy mondjam, hogy most is az autó 5-ös gumikon van, ez azt jelenti, hogy kemény abroncsokon, ehhez van elég jó setupunk egyébként, és sokkal jobb az autó, azzal jobban kezelhető. Én úgy szoktam mondani, hogy puha autóval nem is szeretek vele igazániból menni, valószínűleg nem is tudok egyébként, ezt hozzá kell, hogy tegyem. Murván nagy élmény. Murván nem voltam közel az R5-ösökhöz, de a kétkerékhajtások előtt lehetett vele abszolút lenni. Nagyon nagy élmény Murván vele menni. Én akkor lepődtem meg igazán, azt hiszem az Ózdi verseny Salakon kezdődött, és hát kíváncsi voltam, összkerekes autóval nem mentem még egyébként soha egy métert sem előtte, hogy mit tud az autó. Borzasztó nagy élmény volt, úgyhogy végig sikítoztam örömömben. Férfiasan sikítoztam, csak A navigátor meg félelmében. Úgyhogy először csattogtattam a kézit, hogy milyen jó lesz, ha megindítom, de utána már az sem kellett, hanem tök jól működött az autó. Igen, úgyhogy nagyon élhető, nagyon jó autó, és azt gondolom, hogy a szabályoknak kell, hogy változzanak, és ha ez egy 31-es, 32-es, álmodozunk 33-as szűkítőt kap, akkor azt gondolom, hogy meg lesz az a köztes kategória, hogy a Rally 4 és a Rally 2 közé a Rally 3 úgy fér be, hogy ez egy lépcsőfok lesz, és bár mi mindannyian nagyon fiatalok vagyunk lélekben, viszont azt gondolom, hogy a fiataloknak ez egy nagyon jó átlépő kategória lesz, nagyon jó előszoba lesz ahhoz, hogy egy Rally 2-es autóval felkészüljenek mondjuk egy VRC-re, egy Rally 1-es autóra. Nyilván mindenki látja a képernyőn, meg hát mi is tudjuk, hogy az autó rendőrautó formátumúra van festve. Ez nem csak annak köszönhető, hogy te a Technél dolgozol, hanem annak, hogy szeretnéd felhívni, és itt szeretnék egy kis edukációt nyújtani a nézőknek, szeretnéd felhívni a figyelmet az egész szezonoddal, meg az egész ralizásoddal a közlekedés biztonságra. Így van, abszolút a csapatunk elhivatott ebbe az irányba, és nagyjából 8 évre tehető, mióta már közlekedés biztonsággal foglalkozunk, a rali versenyek helyszínein. Úgyhogy szeretnénk arra felhívni a figyelmet, hogy minél többen foglalkozzanak egy kicsit magukkal, a közlekedésükkel, a közlekedésbiztonsággal, és ami nagyon fontos, a gyerekek közlekedésre való felkészítésével. Ebben szeretnénk mi egy olyan részt kitölteni, majd tulajdonképpen az autóversenyek helyszínein van, és valóban így van, azt szeretnénk, hogy az autó egy picit becsábítsa a felnőtteket, gyerekeket. Nem rendőrautósat játszunk igazándiból, így nem is tökéletesen úgy néz ki, mint egy rendőrautó, hanem egy picit szeretnénk a figyelmet erre felhívni, és örülök, hogyha észrevetted. Ezt szoktam mindig mondani, hogy ez a dizájn nem jön mindenkivel szembe, de egyébként igen. Csak versenyautóban. Egyébként taktikai kérdés, így a versenyek helyszínén ijesztesz meg vele? Tehát, hogy összekeverik rendőrautóval, mondjuk, akik nem annyira figyelnek oda? Vagy volt már ilyen? Nem volt már ilyen. Etapon, mikor félreállnak. De tényleg rendesen, én azt gondolom. Egyszer majd adkölcsön, én valahol az Miskolc környékén nyomnék egy ilyet. Ugye úgy van megcsinálva, hogy fényvisszaverő matricázás van, és a tetőszellőzőn is van, és az autó a Berényi Racingé, a Berényi Laci üzemelteti, és a Laci vitte, ugye, hogy magyar rendszámot kapjon, SP rendszámot kapjon, és a műszaki biztos mondta, hogy akkor a fényhídról legyen szíves, adjon egy műbizonylatot, és mondta Laci neki, hogy hát nincsen műbizonylat, mert hogy nincs fényhíd rajta, mondta, hogy ő látja, Laci közelebb hívta, és látta, hogy hát akkor egy matrica fény lett a tetőszellőzőn. Az új ember se az IQ-jába fog belehalni, gyerekek, hanem a oxigénbe be, ki, be. De ilyenkor kell azt, hogy
Esetleg érdemes lenne csinálni. Itt az ideje jó szemüvegnek. Urak, Rally 3 nem mentünk még vele, de cserébe már annyi rally autóval, és mostanában a mai napon meg aztán pláne sok-sok autó volt már kezetek között. Csabi, mit vársz Hetekkel ezelőtt Peugeot-val is mentünk. Ebéd előtt volt csönd, legyél már. Csabit kérdeztem, igen. Hát nem tudom, hogy ez hogy fog viselkedni olyan szempontból, hogy mennyire eleje, hátulja, hogy fog mozogni. Remélem egy picit kedvezőbben, mint mondjuk a Peugeot, ahogy ment. Bár az is nagy élmény volt menni, de mondjuk az annyira ortolós volt, hogy A rajtban nem ragadunk bele szerintem. igen, viszont ez biztos, hogy elindul rendesen, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, szerintem jó lesz. János, neked már ugye nyilván van előképzettséged, hiszen használtad az autót Murván, valamit tudsz róla. Mit számítasz, vagy mire számítasz innen? Hát igazából tényleg az egyetlen, ami engem ebben a kategóriában zavar, amit Zsolt is elmondott, hogy ez plusz 130 km visznek egy Rally 4-hez képest, az olyan furcsa, főleg úgy, hogy amúgy meg 6 lóerővel erősebb. Ugye newtonméterben, tehát nyomatékban van különbség, de tényleg ez a plusz kiló. Valószínűleg a rajtban rengeteget fog számítani. Én azt gondolom, mivel a Peugeot nem mozgott annyira jól, hogy talán a kanyarokba is ez jobban fog viselkedni. De már a Murva teszten mondtam Zsolténak, hogy én sokkal jobban szeretem a többet hátul, tehát hogy én azt szeretem, a nagyon hajt hátul, ugye ebben meg egy fix van, tehát azt igazából nem nagyon lehet. Biztos, hogy jót fog benni, erőtös nem fog tudni utolérni, de szerintem ez egy jó autó, meg igazából tényleg ide nem kell sokkal nagyobb teljesítmény egy jó köridőhöz. Akkor játszátok le, és akkor a szokásos módon mindketten lenyomjátok a köröket, és majd utána értékelünk. Mehető. Ő még úgy sült benne, Mehető. Többet üljön be. Mindenképpen. Nem sokat kell melegíteni azért. Meg kell melegíteni, igen, ötös. Keményebb kemerék. Utána meghálálja, nagyon szereti ezt az abroncsot. Fel a programot. Milyen jó megy ez a kocsi. Rácsodálkozik egy saját. Nagyon. Meg látszik a Csabin egyébként, hogy élvezik. Ritkán mehetlen ezen autó. Ilyen dizájnú autót még nem vezettetek, nem? Igen. Nem. Pedig hányszor mondtuk, hogy hozzá rendőrautót, jövőre kérünk. Igen, nagyon szépen bátran megy át mindenen. Szerintem marhára élvezik, hogy jó, mint a hülye. Igen. Úgy érzem, ez a célkanyar, ez így tetszik neki, ez beakadt a kezébe. Megbolondult. Walter megbolondult, ezt szeretem látni. És azt látom, hogy ugyanazt csinálja, amire a Peugeot-nak te ráébredt, hogy rá kell hajítani a kanyarra, mert akkor fordul be a hátulja. Látványosnak látványos. Walter élvezte, gyerekek. Halljuk. Első köridő 45,804, összidő 1 perc 26,528. A Walter nem csak élvezte, Gyorsan. hanem viszonylag gyorsan is ment, mert hogy a legelső R5-ös időt azt még megverte. A 45.969-et. Az igen. Jó a setup. Jó. Vagy jó a pilóta? Igen. RX-ek vannak előtte, Super 1.6, a két Fabia, a GRM-en, de hogy azt nézem, hogy rally autóból, tehát rallycrossok vannak előtte, de rally autóból R5-ök vannak csak.
Csabi, most, hogy elment János melegíteni, elmondom, hogy 45.805, ami önmagában azért tűnik nagyon jó időnek, mert az első Skoda Fabia R5 időtök nyilván az nem ma volt, de az első az 45.969, tehát annál másfél tizeddel gyorsabb. Gyakorlatilag rally autóból csak R5 van előtte, kétkerekesből pedig Super 1006-os rallycross autók tudják megverni, tehát alapvetően jó az idő nagyon. De a legjobb nekem azt tetszett, hogy látszott, hogy jól érzed magad, mert haigáltad jobbra-balra. Milyen az élmény belőle? Nagyon jó élmény volt nekem. Eleve nyilván jóra számítottam, de bőven felülmúlt az autó viselkedése. Tehát nekem, ahogy viszonylag könnyen túlkormányzottá lehet tenni, és aztán gyönyörűen végig lehet vele az egész ívet korrigálva rajzolgatni, az nekem kifejezetten tetszett. Tehát nyilván valószínűleg egy picit túl sokat csúsztam, ennél lehetett volna egy fokkal jobban, hogyha nem csúszkálok ennyit. Biztos, igen. De utána bártad volna. Tehát azért mondom, hogy de így viszont, mosolyogtál. Igen, és itt is ez volt, hogy ha a kettesbe fordultam volna, az kicsit, akkor sokat forog. Hármasban meg muszáj volt valahogy lendületet belevinni, mert különben megfullad. Úgyhogy nagyon nagy élmény volt vele menni, úgyhogy köszönöm szépen. Tényleg. Én köszönöm, hogy mentél vele, jó volt nézni, hogy mentél vele. Jó. Tényleg látszott a melegítésnél is, meg az éleskörnél is, hogy élvezed, és az mindig jó eredmény, amikor látjuk, hogy nem szenvedsz, hanem nem, ez nagyon jó volt irányítani. Az elején meg kell szokni, hogy az eleje óriásit billent minden a féknél átterhelés. Gyakorlatilag ez ugyanaz, mint amit Bandi autójánál néztünk az R5-nél. Ott is ugye az elejével voltatok elfoglalva, hogy az mekkorát dől. Ez ugye a rallis puha beállításnak köszönhető. Igen, csak az elcsúszott, ez meg betapadt jobban. Hát a kemény munka. Igen. Ez amit mondtuk, hogy kell ide. Igen. Próbálja. De azért ő is rádobálja mindenre, csak próbálja szerintem óvatosabban. Ne csúszom akkor a kereszteket. Én azért sem bántam, mert hogy még melegedjen a gumi, még most kijöttem, akkor 58 volt csak a hátulja, hogy neki még melegedjen jól a hátulja. Úgy oda Isten, jó Isten! Nagyon kíváncsi vagyok, de az biztos, hogy ő is mosollyal fog kiszállni. Biztos, nagyon szépen húzom az autó. Első kör 45,438. Összidő 1 perc 26,022. És 1/10 a második körön, tehát 4/10 az első körön és 1/10 a második körön. Hát megjavult a gumia. Igen. Azt mondja, hogy igen, és megveri így már a GRMM pályaversenyautót is, ami azért nagy eredmény szerintem, és a két Fabia Super 1006 mögött van, az egyikkel ezredre azonos. Ez komoly. Igen. Szerintem ez nagyon rendben van. Tehát... Új M4 utcaiból, Cayman GT4 a 718 pedig ugye az is slickes mindenes. A semi-slickes. Vagy semi-slickes, azért ez már így... Zsótikám. Laci, Zsóti, büszkék lehettek rá. Na, hát a tulajdonos Lacinak és Zsoltinak is nagyon köszönjük és gratulálunk, mert az autó nagyon nagyot mutatott, vagy legalábbis én azt gondolom, hogy nagyon nagyot mutatott. János még 4/10-del tudtál gyorsulni az első körön, és 1/10-del a másodikon. Ezzel például a GRMM Toyota versenyautót, amit ugye halálra dicsértünk és nagyon szerettük, azt is maga mögé tudta utasítani, és gyakorlatilag az egyik Fabia RX Super 1006-tal ezredre azonos ideje van. Azok vannak előtte R5-ök, de például az i30 TCR is csak 3/10-re van előtte. Tehát, hogy ez a 45-4, ez már egy markánsan jó idő, és nyilván azt láttuk a mozgásból, hogy te is nagyon élvezed, picit kisebb kereszteket csúsztál, mint a Csabi. Igen, itt egy picit szerintem túlzásba vittem elsőre, de igen, el lehet a hátulját úsztatni, és utána gázzal nagyon szépen lehet kijönni. A rajt is ilyen határeset volt szerintem, lehetett még eznél jobban is, de ahhoz valószínűleg még jobban el kéne találni ezt a kuplung felengedést. Én próbáltam nem lelépni róla teljesen, de minden más meg tényleg ilyen nagyon játékos, nagyon jó kezelhető, tehát nekem nagyon bejött tényleg. A Murván is szerettem vele menni, de most is az volt. Jobb itt szerintem, mint amire én gondoltam.
azt hittem, hogy nem tudok vele ennyire majd szépen kigyorsítani, de simán, olyan jó, tényleg jó érzés vele menni. Persze, amikor ennyire jól kanyarodik, meg ennyire játékos, néha hiányzott, hogy menjen még jobban, de ettől függetlenül szerintem tényleg majd, ha egy szűkítőt cserélnek rajta, és ez most 250 lovas lesz, akkor ez a kocsi pont így összeáll szerintem, mint egy egész, és ahogy Zsolt is mondta, szerintem ebből egy nagyon jó oktató autó lehet majd egy Rally 2-nek, ami most eddig R5 volt, mert valahol tényleg egyébként az a világ alatt van mindenben, kanyarsebességben egy picivel talán, de láthatóan el lehet találni vele, csak az még komolyabb, még jobban megy egyenesen, de például a féke szerintem nagyon-nagyon ott van, tehát az is olyan jól lehetett adagolni, az, hogy egy kicsit nagyobbat bólint előre, de minden olyan, nem tudom, jó érzés volt, nagyon jó. Ami érdekesség még, ugye, hogy beszélgettük, hogy a Rally 4-ekkel azért el lehet csipkedni. Igen. Nálunk nem, mert azért a legjobb Rally 4-es időnknél, vagy a legjobb R2-es időnknél is jócskán gyorsabb, most már azért egy 7-10-del. Csabi, erről mi a véleményünk? A Rally 4-eseknek valószínűleg ez a nagyon szűk kanyarok, ezek nem annyira fekszenek, tehát a Peugeot-val például alig lehetett kigyorsítani, tehát nagyon oda kellett figyelni ezzel, viszont hogy ilyen túlkormányzottan lehet menni, sokkal jobban jön ki a kanyarokból, úgyhogy szerintem abban sok időt lehet találni. Zsolti, neked nagyon köszönjük, és nagyon sok sikert kívánunk a szezonra. Köszönöm. Lacinak innen üzenném a kamera mellé, hogy majd bérelnénk az autót, mert János jó ment vele, hajlandó vagyok beülni mellé, úgyhogy majd csörgök. Nektek pedig nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk, és kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten pedig találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.